szabadságra vágysz, a lépteidben ott a tűz. Hallgass rá, hallgass rá! Sziasztok! Újra itt vagyunk a Pillangó Hatás podcastnél. Adri és Timi. Sziasztok! A mai témánk nagyon-nagyon izgalmas lesz. A nemetmondás szabadsága. Ez pont egy olyan téma, ami valószínűleg senkit nem érint. Dehogy. Mindenki tud nemet mondani, mindenkinek elképesztően jó az élete ettől. Igen, ennyi volt az adás, köszönjük. Igen, köszönjük, és akkor viszontlátás. Na hát, ez egy nagyon izgi téma, amúgy szerintem mindig ezt mondjuk, amikor elkezdjük az adást, hogy na, ez egy nagyon izgalmas téma, de ez most tényleg az. Nagyon érdekes belegondolni abba, hogy ahhoz, hogy képesek legyünk önmagunkra időt szánni, meg kell tanulnunk nemet mondani. Igen. És ez akár munkában, akár magánéletről beszélünk, nyilván most leginkább a biznisz része az, amit mi kicsit jobban kifilézünk, de... Igen, és akár alkalmazottak vagyunk, akár vállalkozók, tényleg ez az élet minden területén nagyon fontos, hogy nemet mondjunk, és határokat húzzunk. Igen. Timi, te tudsz nemet mondani? Fú, féltem, hogy megkérdezed, de... Bocsi. Hát, na ez az a rész, amikor ismét kiemelném Adrinak a nagyon-nagyon tudatos vállalkozói hozzáállását, ugyanis tényleg nagyon sokat lehet Adritól tanulni ezen a téren is, úgyhogy én nagyon kíváncsi vagyok, hogy ő miket fog mesélni erről. Nekem még azért ez a folyamat része, szóval... Egyébként már nagyon-nagyon sokat javult, szóval amikor alkalmazott voltam, sokkal, de sokkal nehezebben tudtam nemet mondani. Mondjuk alkalmazottként kicsit korlátozottabbak is a lehetőségeink. Igen, korlátozottabbak, viszont ott is megteheted. Szóval kicsit benne vagyunk ebben, hogy ott nem lehet nemet mondani, de amúgy lehet. Csak nem mondunk. Meg lehetne próbálni, hogy milyen az, amikor nemet mondunk. Biztos egyébként a hallgatók között is sokan vannak így, akár melyik területen mozognak, hogy inkább elvállalják, inkább lenyomják a saját torkukon azt, amit tudják, hogy már nagyon nem viszi őket előre, de mégis elvállalják, és én is ezt a csapatot erősítettem egyébként alkalmazottként nagyon-nagyon sokáig, és aztán így vállalkozóként tudtam, hogy ezzel nagyon sok dolgom van, és úgy gondolom, hogy most már sokkal jobb a helyzet, szóval tudok azért nemet mondani, viszont az mindig egy ilyen 24 órás munka saját magamon, hogy nem tudom, jön be egy projekt mondjuk, és érzem, hogy valamiért így nem én vagyok az én embere, és nem is ő az én emberem. És akkor kell egy 24 óra, amíg én így árajánlatot küldök, vagy nem küldök, vagy megindokolom, vagy tehát, hogy ez nekem már inkább egy ilyen 24 órás munka, hogy átgondoljam, hogy amúgy ez tényleg, vagy csak egy félelem próbál engem visszafogni, vagy tényleg nem szeretném őt elvállalni azért, mert nem tudom, valamiért nem működünk jól együtt. De ezzel szerintem egyáltalán nincsen semmi gond, hogy átgondolod, hogy igen. akarsz nemet mondani, és ha szeretnél nemet mondani, akkor azt amúgy miért? Hiszen így meg tudod indokolni, hogy köszönöm, de ez most nem fér bele, mert igen, mert én hajlamos vagyok idő. Ebbe belecsúszni, hogy látom, hogy nagyon-nagyon sok projektem van, sok weboldal szöveget kell átadni, vannak állandó megbízásaim is, amik ilyen havi megbízások, és van, amikor bepréselem azt is, ami tényleg már ilyen fogpiszkálónyi helyre fér be, és na ezen kéne még dolgoznom, hogy tudom, hogy amúgy én lennék az, aki meg tudná valósítani az ügyfélnek azt az álmát, amit elképzelt, viszont vagy egy hosszabb határidőt kéne megszabni ehhez, tehát, hogy lehetne mit ezen egyezkedni, meg megbeszélni, de én mégis elvállalom, mert tudom, hogy nagyon kell neki, meg szüksége van, meg hát biztos nektek is ismerős, hogy mindig azonnal kell minden. Ebben mi is azért sokszor belefutunk. Igen. De nekem azért van mit még ezen úgy gyurmázgatnom, de mesélj te, mert te annyira király vagy, de tényleg, tehát itt mindig előadod, hogy jaj, hát igen, meg nem tudom, aztán tényleg annyira tök jól csinálod a dolgokat, hogy én nagyon szeretek veled erről beszélgetni, mert tök sokat tanulok tőled, hogy amúgy ezt így is lehet. Köszönöm, ez jól esik. Igen, nekem is meg kellett tanulnom nemet mondani. Bizony nekem is van mind a mai napig, hogy ez egy kicsit hosszabb folyamat, hogy érzem, hogy valami nem stimmel, mondjuk az adott érdeklődővel, nem is feltétlenül így a személyére gondolok, hanem mondjuk inkább az adott projekt. Igen, az általában nem a személyről szokott szólni. Ilyenkor mindig vagy több kérdést teszek fel neki, hogy érezzem, és lássam, hogy mit szeretne, és hogyha abból leszűröm azt, hogy nem, akkor én megírom akár azonnal, hogy
köszönöm szépen, ezt a projektet nem tudom elvállalni. És nekem nagyon... Én nagyon sokszor mondtam nemet, így most így belegondolok itt az elmúlt 5 évre, sőt, én még alkalmazottként is volt, hogy nemet mondtam, mikor úgy éreztem, hogy amit így kértek tőlem, az vagy sokkal könnyebben és gyorsabban megvalósítható máshogy, mint ahogy ők kérték, vagy amikor totál nincs haszna, hanem csak ilyen időkitöltés. És akkor ezekre így mondtam, hogy nem feltétlenül fogadták jól. Ismerek olyat is, akinél kifejezetten így vita lett így a munkahelyén így ezzel kapcsolatban. A nemetmondás miatt? Igen, hogy nagyon túl volt terhelve, és még akartak neki feladatot adni, és mondta, hogy nem, mert nem tudja már megcsinálni, és ezért így volt egy vita. Szóval valamikor ebbe is bele kell állni, így önmagunk védelme miatt, igen, az képelménk védelme miatt. Itt is bejön az intuíció, hogy a megérzés. Nagyon sokszor előfordul ez, hogy érezzük, hogy valami nem stimmel. Én mindig hallgatok, miről volt olyan, hogy bejött egy érdeklődő, éreztem, hogy valami nem stimmel, és itt őszinte leszek, itt az ő személye volt az, aki nem stimmelt. De tudjátok, ez sajnos, hát van ilyen, persze. És nem feltétlenül azért, mert ő egy rossz ember, hanem, hogy mi ketten nem működünk így jól, nem tudtunk így jól együttműködni. De tudjátok, van az kell a pénz, jó van, most pont nincs projektem, elvállalom, jó lesz ez, és egy borzadály volt az egész projekt. Kínszenvedés volt nekem is, és valószínűleg az ügyfélnek is. Ezek a tapasztalatok nagyon igazából kellettek, mert így még jobban megtanultam azt, hogy hallgassak a megérzéseimre, ne vállaljak el mindent, ne vállaljak, mikor már lehet látni, hogy ez igazából egy borzalmas projekt lesz, mert olyat kér az ügyfél, olyan igénye van, nem kötelező mindent elvállalni. Igen, mert lehet, hogy ami nekünk nem, az valakinek meg az álomprojektje. Persze. Szóval és sokkal jobb ügyfélként is egy olyan szolgáltatóval együtt dolgozni, aki azt gondolja, hogy fú, igen, imádom ezt a projektet, csináljuk, mint az, hogy az így annyira így nem oké. De amiért szerintem még fontos nemet mondani, nem csak az, hogy most klappolunk-e az ügyféllel, hanem az, hogy mondjuk egy olyan határidő van, amit nem tudnánk tartani. Mert mondjuk kell egy weboldal, de 1 héten belül. Én azt nem tudom elvállalni. Mert mire én felmérem az igényt, mire lezongorázzuk ezeket a köröket, én ezt nem tudom megcsinálni. Én ezt vállalom, lehet valaki megtudja, tök ügyes, de én ismerem magamat. És hogyha valaki ezt szeretné kérni tőlem, akkor megmondom, hogy hát akkor én vagyok a te embered, és ezzel szerintem nincsen semmi gond, mint az, hogy akkor elvállalom, és csak azért is megcsinálom, mert ez volt a kérés, sőt, a követelés, mert én ezt már akkor úgy fogom érezni. Nem is fogom jól érezni magam, hiszen már alapból belevittem magamat egy olyan szituációba, ami nem komfortos, tehát ilyen rosszá íze lesz az egésznek. És szerintem ez is nagyon fontos, hogy így ismerjük a saját határainkat, ismerjük a saját stílusunkat, hogy mi az, ami belefér, és nyugodtan mondjunk nemet. Igen, ez, amit mondtál, ez az 1 héten belül készüljen el egy weboldal, vagy ilyesmi, ez gyakori, és mi nagyon sok weboldalon dolgozunk, meg dolgoztunk is együtt Adrival. Ő a webdesignt készítette, én pedig a weboldalnak, vagy a landing oldalnak a szövegét. Ebben a helyzetben vagy megpróbáljuk megértetni az ügyféllel, hogy igazából ez a munka rovására megy, szóval az eredményt fogja, vagy az eredménynek az értékét fogja csökkenteni az, hogyha így, nem tudom, le kell rohanni egy maratont, de egyébként az úgy általában meg szokták érteni az ügyfelek. Igen. Szóval szerencsére, vagy nagyon szerencsések vagyunk, hogy ilyen nagyon cuki ügyfeleink vannak, mert egyébként nagyon cukik. Igen. Amúgy, hát mert mondunk nemet. Ja, hogy mi is ilyen cukik vagyunk, hogy nemet mondunk. Jó, igen. Hát mert most azért az tényleg az is, hogy mondjam, kell egy szűrő, nem dolgozhatunk mindenkivel, és ezzel szerintem egyáltalán nincsen semmi baj. Igen. Meg egyébként ez az én idő, ami kicsit így a határhúzáshoz kapcsolódik, ez egy nagyon sarkalatos pontja amúgy az életünknek, nem csak a miénknek, hanem szerintem mindenkiének, hogy nagyon nehezen blokkolunk ki olyan idősávokat, amikor akár a saját bizniszünkkel foglalkozunk, de még ezt sem venném azért oda az én idő kategóriájába,
hanem amikor tényleg olyan dolgokat csinálunk, amiket amúgy így nem munka, de feltöltenek minket. És inkább ezekről mondunk le a munka javára, ami nyilván a mi saját magunk ellen dolgozunk ilyenkor, valljuk be, és ez kicsit szintén a saját határaink meghúzásához tökre egy ilyen illeszkedő puzzle darab. Hogy igen. Aki nehezebben mond nemet, én ezt a saját tapasztalatból mondom, az úgy a saját életében is nehezen tudja behozni azokat a pozitív, feltöltő, nem tudom, cselekményeket, edzést, éneklést, szövegírást, nem tudom, a cicával játszani, akármicsoda, hogy inkább lemondok erről, mert még tudom, hogy hát azt még úgy meg tudnám ma csinálni amúgy, és inkább megcsinálom. Szóval... És ott akkor veszed észre, hogy úristen, este 7 van, semmilyen privát dolgot nem csináltam, nem főztem, még ez kell, még az kell, és amúgy pihenni is kell. Igen, mert igen. ha nem pihenünk, akkor az hosszabb távon, az egy nagyon-nagyon rossz dolog. És a pihenés az nagyon fontos. Meg igazából a saját jól létünk is. Igen. Például nekem vannak ilyenek, hogy az ebéd idő a szent és érthetetlen. Én akkor nem vállalok be meetinget, én akkor nem dolgozom, nem veszem fel a telefont, mert az nekem egy óra dedikált idő, hogy én akkor ebédelek, én akkor a férjemmel vagyok, megbeszéljük így a napi történéseket, és nekem ez fontos. És aztán ugyanúgy visszamegyek dolgozni, ha valaki akkor hívott, akkor felveszem, vagy visszahívom. Viszont, hogyha éppen eszem, és a kaja a számba van, nem fogom felvenni a telefont, csak azért, mert ő akkor hívott. Semmi gond, hívjon akkor, de igazából az is egy nemetmondás, hogy nem veszem fel a telefont, igen, vagy nem azonnal válaszolok az e-mailre. Ha valaki este 11-kor ír, miért kötelező nekem azonnal válaszolnom? Nem kötelező. Este 11-kor én aludni szoktam. Így elárulom, nem egy nagy titok. és amúgy nekem volt olyan ügyfelem, aki fel volt háborodva, hogy én vasárnap, azt mondja, hogy én este 11 környékén, hogy én nem csináltam meg valamit, amire így azt gondoltam, hogy ez sürgős. Azért nem tudom, mit csinálsz vasárnap este 11? Nem a gép előtt ülsz? Nem igazán szokásom. És én megmondtam neki, hogy ezt így nem. Hogy ott van egy idősáv, amikor ő el tud érni engem telefonon. Nyilván az egy rövidebb idősáv, mint ahogy valójában dolgozom, mert kicsit hol korábban kezdek, hol később kezdek. Ez is ugye a rugalmasság. Igen. Azon kívül ne várjon el tőlem olyan dolgokat. És én azt szoktam mondani, hogy nem sürgősségi vérszállító vagyok. Találják ki időben a kampányt, stb., mert különben azt kell, hogy mondjam, hogy bocs, ez nem fér bele, hogy egy nappal a kampány indítása előtt én nekem 8-10 órát kéne dolgoznom. És volt ilyen, hogy én ezt letoltam. Volt ilyen. És nem esett jól. Eléggé sok, tényleg sokszor kellett már így nemet mondanom, akár meglévő partnereknek, akár érdeklődőknek. De volt egy jó pár ilyen eléggé érdekes eset, amik, hogyha mesélj már! De ha belegondolok, hogyha én ezekre igent mondtam volna, az eléggé necces lett volna. Jöjjenek a szaftos részletek. Az egyik egy diplomának, hát igazából a lemásolása, gyakorlatilag lehamisítása volt, hogy Jézusom, akkor én azt csináljam meg. Zseniális. Hát kerekedett a szemem. Telefonban először csak... Gondolom megcsináltad. Hogyne, igen, mindjárt el is visznek. Először a telefonban annyit mondott, hogy egy képről így valamit le kell másolni, át kell rajzolni. Egy képről. Nagyon jó. És akkor hát mondom, küldje, hogy egyáltalán meg tudom-e csinálni, vagy mi ez, hogy ez nem lehet így árajánlatot adni, és akkor megláttam, hát mondom, köszönöm, ez biztos, hogy nem. A másik, ami ilyen nagyon érdekes volt, az Covid igazolás, hogy nem vagy covidos, és hogy átmehetsz a határ. PCR-teszt eredmény, nem? Vagy igen, nem? Az, hogy annak a dátumnának a hamisítása. Az is így nagyon érdekes volt, hogy oké, nem. De ami a legdurvább volt, hogy fölhívott egy csaj, hogy grafikust keres, hát mondom, miben segíthetek. Hát, hogy ő neki holnap lesz egy műtétje, és hát volt vérvételen, még régebben, és hogy át tudnám-e írni a vérvételi dátumot így az ered. Ez nagyon para. Hát mondom, nem, és akkor végén még kinyögte, hogy nem csak dátumot, hanem még eredményt is. Nagyon jó. Mondom, persze, igen. Hogy... Ma akciósan módosítok vérvételleleteket. Igen, az úgy biztos jól örülnének, hogy ott a műtét közben kiderül, hogy valami nem oké. És
nem fogadta jól. Aha. Hát az emberek nehezen fogadják, ha nemet mondunk nekik, azért valljuk be. Igen, valaki amúgy tökkor nagyon jól fogadja tényleg, hogy bocsánat, ez a projekt nem fér be, mondjuk, mert ez a határidő, és akkor jó, oké, keres mondjuk más, lehet, hogy tudok is ajánlani valakit neki, de valaki konkrétan, mondjuk ki, hisztériázik. Aha. Én több ilyennel is találkoztam, hogy így olyan rosszul reagálta le ezt az egyszerű dolgot, hogy annyit mondtam, hogy hát bocsánat, de most ezt így nem, hogy utána bebizonyosodott, hogy milyen jó, hogy nemet mondtam, igen. Mert hogy így lehet, hogy végig így viselkedett volna. És, igen, ez sokszor visszaigazol minket, hogy jól döntöttünk akkor, amikor nemet mondtunk. Igen. Szóval vegyesek ezek a reagálások is. Nagyon. Én egyébként inkább az a típus vagyok, és ezt nem tudom, hogy azért, mert nem tudok nemet mondani, vagy pedig egyszerűen szeretem ezt a túlpörgést, szerintem is, hogy én elvállalom ezt a kampány előtt, megírok 10 órán keresztül bármit, ha amúgy tényleg nem tudom éppen... Ha belefér. Igen, belefér, és tényleg nem megy más projektek... Meg ha tetszik, és jól érzed magad. Igen, szóval nem hazudok, szokott ilyen lenni, de én amúgy ezt imádom. Szóval, hogy a stresszt? Nem tudom, hogy a stressz az, ami ilyenkor így dolgozik bennem, de hogy... Amúgy ez az időnyomás? Nem tudom. Ezt úgy nehéz lenne kézzelfoghatóvá tennem, hogy mi az, ami amúgy nekem ebben jó. Aha. De hogy valahogy így elkezdem, és amikor így flowban vagyok, akkor így nagyon durván darálom a dolgokat. Aha. És nem azért, mert úristen, túl kell rajta lenni, hanem azért, mert kurva jól érzem magam. És hogy így hajt ez az érzés, ami bennem mozog olyankor, vagy így nem tudom, visz előre. Azért ezek nem 24 órás határidők szoktak általában lenni, szóval tényleg nagyon cuki ügyfeleim vannak, és ilyenkor teljesen egy ilyen másik dimenzióba kerülök, és nekem inkább ezért szokott az lenni, hogy nem veszem fel a telefont, vagy mit tudom én, ki is nyomom a Gmailemet, mert ha látom, hogy érkezett egy új levél, ott a kis fejlécen, akkor már megnézném egyből, de akkor, amikor így tudom, hogy most nagyon benne vagyok, akkor így zúzom, mint az állat. Szoktak is ilyen visszajelzések érkezni, hogy azt a kurva, hogy te mi az Isten csinálsz, és hogy tényleg, igen, hogy ez tényleg nem azért van, mert gyorsan túl akarok rajta lenni, hanem akkor egy olyan lendület visz, hogy imádom amúgy. De ez tök jó. A flow, azt én is nagyon szeretem, és én nálam is úgy szokott lenni, hogyha tényleg az van, hogy egy egész napot csak egy projektre dedikálok. Igen. És élvezem, és imádom, és ilyenkor nem veszem fel a telefon, nem válaszolok az levelekre, én se, mert egyszerűen nem tudok fókuszálni. És szerintem nagyon fontos, hogy fókuszáljunk az adott dologra. Szerencsére amúgy nem is szokták az ügyfeleim így sértésnek venni, hogy mi az, hogy nem vetted fel a telefont. Szerencsére soha nincs így. Van, hogy másnap hívom vissza, vagy van, hogy tudom, hogy nem fogom tudni visszahívni, és azért írok egy e-mailt gyorsan, hogy igen. írja le inkább, hogy mi van, mert hogy most ez így nem fog menni, hogy felvegyem. Igen, meg mind a kettőnk munkája olyan, hogy inkább ez az írásbeli kommunikáció az jobban működik, hiszen van 600 projektünk, és hogy most Józsi felhívott, szegény Józsit emlegetjük mindig, most olyan a Peti felhívott, vagy a Juci, és egyszerűen nem tudsz ennyi információt megjegyezni, úgyhogy még 600 másik projekten dolgozol, szóval ez az írásbeli kommunikáció, ez mondjuk ebből is előnyösebb így a mi területünkön, vagy biztos másnak is, de nekünk ez így baromi jól bevált. Igen. Én is ezt jobban szeretem. Tény is való, hogy nagyon sokszor gyorsabb és könnyebb tisztázni mondjuk a félreértéseket telefonon, de én is jobban szeretem azt, mint mondjuk ezeket az időrabló meetingeket, hogy üljünk össze egy órát, és abból fél óra az, hogy nem tudom, privát életről beszélgetünk, és így, hát jó, erre is amúgy lehet nemet mondani, hogy bocsánat, én nem szeretnék meetingelni, vagy ilyesmi, hogy valahogy így oldjuk, meg nyilván kellenek a meetingek, szóval azt nem persze, mondom, persze. hogy nem mi kell. Mi is szoktunk egyébként egymással meetingelni, személyesen is, online is, a sok projekt miatt, amikor az ügyfél nélkül meetingelünk. Igen, hát ugye a haladás. Ugye a haladás miatt. Igen. Meg egyébként szerintem baromi fontos az is, hogy ha nemet mondasz, akkor ezzel hát hányan estetek bele ebbe a csapdába, amikor így szarul éreztétek magatokat, és egy ilyen állandó lelkiismeretfurdalás volt, hogy nemet mondtam, úristen, most mi lesz?
Semmi. Mi lesz most, kirúgnak, megutál, nem tudom, tehát hogy az összes létező borzalmas opciót lejátszuk a fejünkben, és közben nem lesz semmi, csak egyszerűen jobban fogod magad érezni ettől, és ezt nekem is egyébként még nagyon gyakorolnom kell, hogy ez nem egy ilyen világ összeomló nem. Semmi nem fog történni. Nem, tényleg. Mert van ilyen, hogy tényleg az embernek valamiért ez nem fér bele. Igen. Mit tanácsolnál? Bocsánat, nem szeretném belétrehajtani a szót. Mit tanácsolnál a hallgatóknak, hogy hogyan gyakorolják a nemetmondást? Milyen bevált praktikáid vannak te, mint ennek a mestere? Fú, azért a mester szintől még én is messze vagyok. Jó, lehet, ez egy folyamat. Lehet. Igen, ezt mindig emlékeztetjük magunkat is, meg titeket is ezzel, hogy elmondjuk. Igen. Hát szerintem ez attól függ, hogy milyen területen, és mennyire súlyos. Szóval nyilván, hogyha magánéletben az, hogy mondjuk 30 éve úgy működünk egy házasságban, hogy soha nem mondunk nemet, arra én nyilván nem tudok most itt tanácsot adni. Én azt tudom mondani, hogy ilyenkor szakemberhez nyugodtan forduljatok, mert abban semmi szégyen nincsen, és szerintem nagyon fontos ezen dolgoznunk, hiszen a határszabás az, hogy megvédjük önmagunkat, és hogy nem hagyjuk, hogy mások átgázoljanak rajtunk. Lehet, hogy a másik észre sem veszi amúgy, hogy átgázolt rajtunk. Igen, mert ugye nem mondtunk nemet, nem mondtuk azt, hogy bocsi, ez így már sok, ez nem fér bele. Igen, amúgy tök jó, hogy ezt mondod, mert ez egy tök jó információ is a másiknak, hogy ennyi. Hogy túllépett egy határt, és hogy ezzel nincs semmi, akkor lehet, hogy visszavesz, vagy visszalép kettőt, és akkor megy tovább az élet. Szóval, hogy ha valaki úgy érzi, hogy neki ezzel nagyon súlyos, komoly problémái vannak, akkor nyugodtan forduljon szakemberhez. Én ezt tudom tanácsolni. Ha pedig valaki úgy érzi, hogy tud nemet mondani, de azért úgy annyira nem, és szeretne így fejlődni, én azt tudom mondani, hogy gyakoroljatok egy olyannal, akiben megbíztok. Ja. És ez lehet egy pár, lehet egy barát, barátnő, szüleink, testvéreink, tök mindegy, hogy csak egy olyan, hogy eljössz velem reggelizni? Nem érek rá. Nincs kedvem. És akkor nem az, hogy kifogást keresünk, hogy jaj, migrénem van, ami amúgy simán benne van a pakliban. Ami amúgy mindkettőnek sűrűn van. Sajnos, igen. Hanem az, hogy azt mondjuk, hogy nem, és ezt lehet gyakorolni, és ebben sincsen semmi cikiség. Szerintem gyakoroljuk először egy olyannal, akiben megbízunk, hogy felteszek kérdést, és arra azt mondjuk magabiztosan, hogy nem. Vagy azt, hogy átgondolom, köszönöm, de nem. Igen, ez is amúgy egy folyamat. Átgondolom, egyébként mikor ezt kimondom, már pontosan tudom, hogy amúgy ez egy nem, és akkor ezt így szépen stabilá tenni ezt a nemet saját magunkban. Igen. Nekem egyébként az tök jól bevált így az elmúlt évek tapasztalatai alapján, hogy ott hirtelen én nem tudok nemet mondani. Vagy most már jobban, hogyha mondjuk nem tudom, telefonon beszélek egy ügyféllel, és bedobja, akkor úgy van benne, hogy most nem voltam erre felkészülve. Igen, nyilván, persze, csinálom, 5 perc múlva kész. De hogy ezt mindig inkább ezért hagyok rá egy ilyen, ha nem is pont 24 órát, de egy kis gondolkodási időt, hogy átgondoljam, tényleg megnézem a projekteket, hogy van, én hogy vagyok, nem tudom micsoda. Hogy érzed magad ezzel kapcsolatban? Igen, akkor így írásban megmondom neki, hogy ez egy nem most sajnos, vagy ma nem, de holnap után igen. Szóval, hogy vannak ilyen alternatívák, és ahogy már sokszor említettük, így a folyamat részeként ezt is tök jól be lehet építeni, hogy ne hagyjuk, hogy lenyomjanak minket, és kérjünk egy kis gondolkodási időt. Igen, és hogyha először nem érezzük komfortosnak azt, hogy szóban mondjunk nemet, például egy ügyfélnek, vagy egy érdeklődőnek, akkor szerintem ez egy nagyon jó taktika, hogy azt mondjuk, hogy át kell, hogy gondoljam, meg kell nézzem a naptáramat, ami amúgy nálam így is szokott lenni, mert így fölhív valaki, azt se tudom, merre vagyok arccal, és hogy belefér-e az, amit ő kér, és sőt, nekem sokszor még több információt kell bekérnem, mert nem tudom, hogy az adott projekt 2 hétig fog tartani, vagy 4 hónapig. Nagyon nem mindegy, hogy hova teszem azt a projektet. És hogyha nem komfortos így szóban valakit visszautasítani, akkor utasítsuk őt visszaírásba, hogy köszönöm szépen, ez most nem fér bele, vagy megnéztem a naptáramat, nem tudom vállalni az adott határidőt. És amúgy szerintem a nemetmondás az egyáltalán nem bunkóság. Igen, pedig amúgy ez van kicsit így a köztudatban, hogy hát nemet mondtál, akkor rohadjál meg. Igen. Pedig így nem.
Nem, egyáltalán nem bunkóság. Nyilván lehet rohadt bunkon nemet mondani. Igen, meg egyébként, hogyha nemet is mondanak nekünk, akkor nekünk se kell ezt úgy venni, hogy... Tehát nagyon örülök neki, hogy olyan emberek vesznek engem is körbe, akiknek mondhatom azt, hogyha felhív, hogy figyelj, beülünk egy kávéra, akkor tudom azt mondani, hogy ne haragudj, most nem érek rá, mert igen. Nem tudom, dolgozom, vagy tök mindegy, mit csinálok. És nincs ebből így ilyen személyeskedés, meg egy ilyen, nem tudom, ilyen igen. rossz érzés. Igen, meg ha belegondolsz, egymásnak is már mondtunk egy csomószor nemet, hogy fú, átugorhatok, meg és hát igazából most nem alkalmas. Igen, hogy most és így, nem. Ja, hát jó, oké, hát megy tovább az élet, hát igen. most ezzel nincsen semmi. És szerintem az sem gond, hogyha összeírunk néhány ilyen mondatot, hogy, igen. hogy mik azok a formulák, hogyha most így hirtelen így nem jut eszünkbe, akkor tényleg ez a sajnálom, ezt nem tudom elvállalni. És ebben amúgy tényleg semmi bunkóság nem volt, mert elmondtuk azt, hogy ez nem fér bele. Vagy köszönöm a lehetőséget, de nem élnék vele. Amúgy ez is milyen udvarias, és igen. ebben is semmi sértő nincsen. Amúgy néha egyszerűen elég csak annyit mondani, hogy nem. Igen. Nem kell mindig túl cizálálni, hogy bocsi, sajnálom. Én mindig ezt csinálom. Hogy én leírom azt, hogy bocsi, nem, mert a cicámnak a jobb lábának köröm fáj, és ezért elmegyünk 4:30 az állatorvoshoz, szóval, hogy én ezt így mindig túl cizálálom. És amúgy igazat írok, szóval nem egy ilyen kitalált sztori, csak hogy én nekem mindig az érzésem, hogy most meg kell magyaráznom, hogy miért nem. Pedig igazából lehet, hogy a másikat nem értek, hát hogy mi van a cicáddal. Hogy mi van a cicám jobb körmének a bármiével, vagy bármimmel, szóval, hogy nyilván őt így egy információ, hogy nem, és ő így ezt az egy szót olvasta ki, de valahogy nekem így mindig ez van, és ez sem egy jó dolog. Hát egyébként. Nem kell neki riportálni, meg beszámolni, igen. Elég annyit mondani, hogy bejön egy kérés, hát holnap ránézek. És ez igazából nem is mondtál nemet, hanem behatároltad, hogy ez ma nem fér be, majd holnap. Na, vagy a jövő héten. Jól tudom csinálni, igen. Tök jó. Hogyha épp a cicám körme ugye nem fáj, akkor tök jól tudom csinálni. Na, hát ez egy jó kis rész volt, igen. Amúgy imádtam, úgyhogy nagyon köszi, Adri. Én is köszönöm. Ez szuper volt. Egyébként erről is mennyit tudnánk még beszélni? Igen, csak hát már így a vége fele vagyunk így az adásnak. Igen. Szerintem nagyon-nagyon fontos az, hogy nemet tudjunk mondani, hiszen az ad egy szabadságot. Szóval határhúzás az is nagyon fontos. Ezek mellett nem lehet elmenni, és nem azért dolgozunk, hogy... Szóval, hogy önmagunkért dolgozunk, a saját vállalkozásunkért dolgozunk, és nem azért, hogy mások így átgázoljanak rajtunk. Sokszor elfelejtjük. Igen. Szóval mondjatok nyugodtan nemet. Vagy írjatok nyugodtan nemet. Igen, és szálljatok magatokra időt, mert ki fogtok égni. De ez egy új téma. Erről is lehetne itt beszélni. Na, majd legközelebb. Igen. Na hát nagyon köszi, Adri, meg a novásoknak is nagyon köszi, hogy itt lehettünk. Igen, köszönjük szépen. Úgyhogy innen folytatjuk majd. Igen. Sziasztok! Sziasztok!